megnézzük, hogy hol tart Kínában a tudomány, úgyhogy eljöttünk a Sanghai Tudományos és Technológiai Múzeumba. A belépő 70 yuan volt kettőnek, 3500 forint, és fontos, hogy útlevél kell, tehát útlevelet hozzatok, ha meg akarjátok nézni ezt a szuper múzeumot. Wow, ide nézzetek, itt tudtok irányítani egy nukleáris erőművet. Remélem, hogy az nem éles, és nem a gyerekek irányítják. Megmondom őszintén, hogy ezt a részleget vártam legjobban. Ez itt az AI úttörők. Megnézzük, hogy alakult ki ez a mesterséges intelligencia a kezdetektől, és ha jól láttam, a végén azért lesznek robotok is, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok. Ez a fal ismerős lehet a korosztályomnak. CD lejátszó, Sony Walkman, egy Ericsson mobiltelefon. Itt pedig az exoskeletonok. Ennek a nagy testvérét láttam az Alienben. Ilyenben harcolt Ripley az idegen ellen. Itt látható, hogy megkönnyítik a mozgást, felerősítik az emberi izmot. Ide nézzetek! És az is látszik, hogy Kínában már napi szinten alkalmazzák a gyárakban, illetve különböző munkáknál. Ups! Mondjuk a skeleton nélkül is menne. Már léteznek ilyen mászórobotok is, amelyek például ellenőrzik a hidak kábeleit, nem szükséges embernek felmenni. És akkor ez pedig már itt a jövő. Az emberi tudatot kiterjesztik majd AI-jal, mesterséges intelligenciával. Kis csipeket ültetnek be,
aztán hadd szóljon. És amíg Kínában önvezető autók vannak, illetve lassan átveszi az emberek szerepét minden területen a robotika, addig Európában a legnagyobb innováció az, hogy a PET palackhoz hozzá van rögzítve a kupak. A Sánghái Technológiai és Tudományos Múzeum mindenképpen megéri látogatást, gyerekekkel főleg. Szerintem nagyon élvezték volna az én picúriaim is ezeket az interaktív játékokat, de felnőttként is nagyon hasznos, és tök jó dolgokat tudtok itt megnézni. Szóval ezt mindenképpen tervezzétek be, ha Sánkhájba jártok, és szálljatok rá legalább fél napot. Szép jó reggelt, sziasztok! Újabb nap Sánkhájban. A szállásunkról még nem esett szó. Itt lakunk a Radisson Collection Highland Hotelben, ami egy 4 csillagos szálloda, közvetlenül a Nanjing Roadon. Itt a háttérben látszik is, ugye ez a fő bevásárló utca. A hotel nagyon jó helyen van, mondhatjuk a központban, mellette több metró megálló, ugye itt van közvetlen a bevásárló utca, rengeteg bolttal, kisbolttal, illetve nagyjából 500 méter arra Nanjing Road keleti vége, tehát ott van a folyópart, a Bund, ahonnan gyönyörű kilátás nyílik a felhőkarcolókra, szóval gyalogosan is egész jól el lehet itt mászkálni, el lehet itt akár több napot is tölteni, és a hotel is ajánlott. A Jing'an templom Kelet-Kína egyik legismertebb buddhista temploma, és Sánghái központjában találhatjátok meg, körülvéve felhőkarcolókkal. Nagyon jellegzetes a tetejéről, amelyet aranyszínű sárga rézlemezek borítanak. A Jing'an jelentése egyébként béke és nyugalom. Szóval ez a béke és nyugalom temploma. Körbenézünk a templomban. Azért nem mindennapi látvány, hogy egy ilyen ősi templom körül ezek a modern felhőkarcolók épültek. Egy kis szeletkéje azért megmaradt az ősi Sánkhájnak. Itt a Jing'an templom udvarának közepén pedig van egy óriási füstölőedény, tömjenező, egy ilyen pagodaszerű dísz, amelyre pénzt dobálnak. Mégpedig azért dobálják a pénzt, mert szerencsét kérnek és felajánlást tesznek a templomnak és a buddháknak, valamint kívánnak valamit. Ha az érme fennmarad vagy bent landol, akkor azt jó jelnek tartják. Bár ez inkább egy klasszikus népi hagyomány, nem pedig buddha tanítás. A Jing'an templomba a belépő 50 yuan, 2500 forint. Itt a Nanjing Roadon egyébként megtalálhatók a luxusmárkák áruházai is, valamint hagyományos kínai boltok is. Rengeteg kisbolt is van itt, illetve ételudvarok is.
Itt a Bándon sétálgattunk, és megtaláltuk ezt az alagutat. Át lehet menni a folyó nyugati oldaláról a keletire, a folyó alatt, úgyhogy most lemegyünk és megnézzük, hogy mi ez egészen pontosan. No, nagyjából 3 perc alatt átértünk a folyó alatt ezekkel a kis kapszulákkal. Az egyirányú jegyára 50 yuan, azaz 2500 forint, ugyanez metróval 3 yuan lett volna, 150 forint. Szerintem, ha nem gyerekekkel jöttek, akkor ez azért kihagyható, ők biztosan élvezik ezt a látványt. Nos, itt vagyunk a Oriental Pearl Tower lábánál, magyarul keleti gyöngy torony, és ez Kína egyik legismertebb épülete, amely nem felhőkarcoló, hanem tévé- és rádiótorony, valamint kilátó és turista látványosság. A torony 11 gömb alakú szerkezetből áll, amelyek gyöngyökre emlékeztetnek, innen is ered a neve. Sokáig ez volt Kína egyik legmagasabb építménye. Felső szinteken kilátóteraszok és egy forgóétterem is található. De ide most nem megyünk fel, hanem itt a környéket bejárjuk. Szerencsére Kínában is van 7-Eleven, úgyhogy iszunk egy kávét, és körbenézünk itt a boltban. Még otthon vásároltam a Klookon 48 órás hop-off buszjegyeket, tehát 2 napra 10 euró egy jegy, és egyébként ez is egy nagyon jó opció arra, hogy bejárjátok a várost. Most fölültünk, és megyünk egy kört, megnézzük, hogy mi merre meddig. Sánghái utazásunk zárásaként egy igazi csúcsragadozó látnivaló következik. Itt már mögöttem talán látszik is. Ez a látnivaló pedig nem más, mint a Shanghai Tower. Az épület 632 méter magas és 128 emeletes, de még a föld alatt is van 5 föld alatti szint, és jelenleg a világ harmadik vagy második legmagasabb épülete. Erről majd később szó lesz, hogy miért van ez így. És a 118. emeleten van egy kilátószint, oda föl fogunk menni, sőt még följebb is, de erről is majd később. Az épület egyébként ez a jellegzetes spirálformájú. Maga a szerkezet 120 fokkal tekeredik meg a tengelyek körül, és azon kívül, hogy dizájnos, műszaki előnye, illetve gazdasági előnye is van. A nagyon magas épületek legnagyobb problémája a szél, és ez a csavarodó forma ez megtöri a légáramlást, csökkenti az örvényeket az épület körül, ezáltal körülbelül 24%-kal kisebb szélterhelést okoz. A gazdasági előnye pedig az, hogy mivel így tekeredik, ezért kevesebb
acél kellett, ezzel pedig több $10 millió spóroltak a beruházásnál. És nem tudom, hogy így mennyire látszik a videón, az épületnek dupla fala van, egy ház a házban, és a két réteg között ugye levegő van, ami nagyon jól szigetel, ezáltal csökkentik a energiaköltségeket, illetve ez egy nagyon modern épület, az esővizet, illetve a szelet is hasznosítja. Ahhoz, hogy fel tudjatok menni, először le kell menni a mozgó lépcsővel az alsó szintre, innen indul majd a lift, amely egyébként a világ egyik leggyorsabb liftje, 20 méter per szekundummal. Az elmúlt alkalommal a Jimma Towerbe 9 méter per szekundum volt a lift sebessége, ott is behorpadt az ember feje, ez több mint a duplája, szóval hamar föl fogunk érni. És még néhány műszaki adat, amíg így várunk a liftre. 127 geotermikus hőszivattyú biztosítja az épület fűtését, hűtését, mintegy 246 000 köbméter eső, illetve szürke vizet hasznosít újra, és a tetejében van egy 1000 tonnás lengéscsillapító, de majd erről később fogok beszélni, oda is fel fog menni, meg fogom mutatni, hogy mi ez. No, és itt a bejárat után egyből látszik, hogy miért mondtam azt, hogy második vagy harmadik. Ugye első a Burj Khalifa Dubajban, építészetileg magasságra második a Merdeka 118 Kuala Lumpurban, és harmadik a Shanghai Tower. Viszont a Merdekának csak 118 használható emelete van, ez a hosszú toronysisak, ami megnöveli a méretét. Itt viszont a Shanghai Towernek 128 használható emelete van, tehát igazából így a második a világon. Fú, ez nem volt semmi. Na és ezt a kilátást nézzetek, hát ilyen magasan még nem voltunk. 118 emelet. A kilátás természetesen elképesztő, de körbe fogunk menni. Alattunk a Huangpu folyó, Shanghai folyója, és szemben pedig a Bund folyó másik oldalán. Maja egyébként nagyon népszerű itt Kínában, sokan akarnak vele fotózkodni, az Isten tudja miért. Már a sokadik ilyen fotókérő, úgyhogy most mi vagyunk a látványosság. És itt van a Shanghai Skyline másik két magas épülete, jobb oldalt a World Financial Center, itt lent balra pedig a Jimma torony, ahol ugye az elmúlt alkalommal sétáltam kint az épület peremén, 340 méteren, most még plusz 200 méterrel magasabban vagyunk, mindig van hova fejlődni. És még megyünk magasabbra is. No, és ha azt hittétek, hogy nincs tovább, a 118 a maximum, hát most itt vagyunk a 126. emeleten. Itt van ez a lengéscsillapító, amely egyébként minden nagyon magas épületben van. Van a Taipei 101-ben is, illetve a Burj Khalifán is. Ez egy hatalmas 1000 tonnás test, amely rugókon, illetve
hidraulikus függesztéseken stabilizálja az épület kilengését, akár 40%-kal. Egy ilyen épület 1-2 métert is ki tud mozogni erős széllökésekbe. Ennek a lengéscsillapítónak a szerepe, hogy ezt minimálisra csökkentse, és igazából ne is érezd benne az épületbe ezt a kilengést. És itt látható a lengéscsillapító makettje. Ugye itt látszik, ezeken a kábeleken függeszkedik ez a hatalmas test, illetve alul pedig a hidraulika. No, és innen föntről meg lehet nézni üvegfal nélkül is ezt a szerkezetet. Ez a tetején ananásznak hívják, és itt alatta pedig ez a komplet szerkezet. Ha szerintük ez ananász, akkor legyen ananász. Nekem más jut róla eszembe. No, jártunk 126 emelet magasságában. Ennél már csak a Burj Khalifa magasabb. Remélem egyszer oda is eljutunk. Szerintem nincs is ennél jobb helyszín arra, hogy elbúcsúzzunk tőletek. Itt a háttérben a World Financial Centerrel. Elképesztő jól éreztük magunkat ebben az 5 napban itt Sánkhájban. Nagyon szuper hely. Voltak előítéleteim a Kínával, illetve a kínaiakkal kapcsolatosan. Ez itt teljesen szertefoszlott. A kínai emberek, legalábbis itt Sánkhájban, nagyon segítőkészek és nagyon kedvesek, néhány kivételével, de ilyenek mindenhol vannak. Ha ide jöttök Sánkhájba, akkor legalább 3 teljes napot szenteljetek rá, mert nagyon sok látnivaló van, és a látnivalók között utazni is kell, szóval mindenképpen kell 3 nap szerintem. Most hazamegyünk, de csak egy kis időre, ugyanis nem sokára visszajövünk ide Kínába, meglátogatjuk Hongkongot, illetve Tajvan szigetét, azon belül is Tajpeit. Tajvan egyébként Kína is, meg nem is, de erről majd abban a videóban fogok mesélni. És akkor ez ennyi. Ha tetszett ez a videó, vagy az előző videók, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, lájkoljátok, osszátok a videót, illetve ha bármilyen kérdésetek van, akkor pedig tegyétek fel ide a komment szekcióban, ha tudom, megválaszolom. Ezzel a látványon nem lehet betelni. Tehát akkor nincs más hátra, mint elbúcsúzni. Sziasztok!